Üdvözlöm a kedves nézőket, ez egy rendhagyó adás itt a Meccslabda csatornáján, mivel eddig a megszokottakhoz képest egy másik témát fognak hallani, nem csak foci, hanem minden más, főleg sísport, hiszen decembert írunk, nem csak a Mikulásra lehet várni, hanem éppen minden hétvégén egy kellemes kis biatlon, futamra, vagy épp egy síugrásra, ami legutóbb ugye nem feltétlenül okozott akkora örömet minden nézőnek, mivel egy forduló után kellett győztest hirdetni, és ennek a versenynek a győztese pedig András Wellinger volt, aki hosszú idő után tudott győzni újra, és picit keserédes lehet a csapattársának, Pius Paskének az a 7. hely az első forduló után, ami a szezon eddig legrosszabb eredménye Paskétől, amivel volt eddig 2 győzelme és egy második helye. Gyakorlatilag Paskéről nem is tudom, hogy mit lehetne elmondani, hiszen 30 éves koráig ő nem is számított igazán nagy kalibernek, sőt azt kell mondjam, inkább 31-32 éves koráig szinte alig került be a csapatba, és most 34 évesen élete formáját látszatja velünk, mutatja, mivel igaz, már a tavalyi szezonban is sikerült Engelbergben egy futamgyőzelmet összehoznia, és azon kívül a szezon során több pódiumos eredményt. Igazán erősnek most látszik Paske teljesítménye. Kérdés, hogy mennyire tudja ezt majd konzisztensen tartani az egész szezon során, hogy egyáltalán a kristálygömbre esélyes legyen. De jelenlegi formáját tekintve a mezőnynek egyértelműen Paske, aki a legkiegyensúlyozottabb és a legjobb formát mutatja. Ez a kiszámíthatatlan a síugrásban, vannak olyan szuper tehetségek, mint például Gregor Schlierencauer, akik már 27 éves koruk óta nem igazán komolyan vehető síugrók, nyilván voltak kiemelkedő eredményei azóta is, Schlierencauernek már vissza is vonult, Pius Paskéval ugyanabban az évben születtek, de hát akár Paskénak egyik honfitársát is említhetném, Richard Freytagot, akik 33 éves most, 91-es születésű, egy évvel fiatalabb, mint Páska, és már 2 éve nem ugrik. Érdekes, hogy a síugrás is kitolódik ez irányába, még Simon Ammann, Kamil Stoch bőven tud ugrani. Nagyon jó látni ezeket a veterán ugrókat. Ammann esetében ugye már nehéz lenne azt mondani, hogy bármit is tudna villantani, mivel már szinte mindent megnyert Simon Ammann. Paske viszont 34 éves korára jutott el oda, hogy világkupa győzelmeket szerezzen, és adott esetben az idény végén az összetett győzelemre is esélyes lehessen. Úgyhogy Pius Paske egy hatalmas meglepetés az idei évben. Tényleg érdemes követni az ő munkásságát, mivel nagyon későn került oda, és azt a kitartást, amit ő már gyerekkora óta tanúsított a síugrás felé, és hogy most ebben a helyzetben kicsúcsosodik 34 évesen, így gyakorlatilag ez egy álom, ami valóra válik Paske életében, és szerintem nagyon jó formában is van, nem csak szerintem, hát az eredményei ez mind mutatják, úgyhogy én drukkolok Paskénak, hogy jó eredményeket érjen el, és egy ilyen nem várt név még jól is jöhet majd a bajnoki végelszámolásban. Egyre izgalmasabb lesz ez, Kraft mellette kifejezetten jól ugrik, ő is ott lohol a nyomában, de még sok olyan versenyzőt meg kell említeni, mint Jan Hurt, vagy akár Csofeniget, most az ausztrál csapat nagyon jó, akik még ott lehetnek, és érdekeltek lehetnek egy adott esetben egy formaingadozás esetén a többiek ellen, és simán tudnak előzni, és akár a bajnoki címre is pályázhatnak. Nyilván vannak még nagy nevek, egyelőre a elmúlt pár év 2 legnagyobb síugrója, nyilván nem Kraftot lehúzva ezzel, mert Kraft is ott van, akkor mellette a legnagyobb nevek, mint például Granerud vagy Kobayashi Ryu eddig halovány teljesítményt nyújt, és nem igazán látszódik, hogy ők ott lehetnének ebben a szezonban az elejében. Bár néhány darab versenygyőzelemre biztosan esélyes lehet mindkettő fiú. Kérdés, hogy mikor tudnak megérkezni a szezonban, mivel Paske megérkezett, Crafty megérkezett, és egyelőre nehéz azt látni, hogy ez ne
kettőjük között dőlne el majd hosszú távon, de hosszú a szezon is, szóval ez majd el fogja dönteni önmagát, hogy ki milyen formában lesz. Rövid lesz most a szezon a négysánc versenyig, és a négysánc verseny környékén nagyon sok minden szokott eldőlni, és nagyon sok minden kikristályosodik addig, és nem elfeledve, hogy repülő világbajnokságot is fognak rendezni az idény során, úgyhogy sok minden érdekesség lesz majd még a síugrás kupasorozat, világkupasorozatban, és maga a világesemények terén is, úgyhogy mindenkinek legyen rajta a két szeme, két sorozat, két jó ugrással lehet csak nyerni. Az Alpesi Sí világkupa sorozatában egyelőre csak technikai számokat rendeztek meg, mind női, mind férfi versenysorozatok terén, és meg is történt az első dráma, mivel Michaela Schifrin múlt héten a hazai pályáján, Killingtonban, óriás műlesiklásban egy óriásit bukott, és az a szerencse, hogy csak pár hétre dől ki Schifrin, megúszta a nagyobb sérülést, viszont elmarad ezzel az hőnáhított 100. győzelme, vagy óriásban, vagy szlalomban meg tudta volna ezt hazai pályán lépni, így viszont talán amikor ő is beszélt erről, hogy az 50. világkupa győzelme felé haladt, akkor is egy picit ráfeszült a helyzetre, és talán ezt lehetett érezni Schifrinben most is, bár a Killingtoni óriás műlesiklás első futamát még megnyerte egy kiváló síeléssel, a második futamon az élről bukott, és úgy látszik, hogy több hetet ki fog hagyni, és ez némileg össze fogja rázni a mezőnyt, mivel Schifrin ezelőtt 2 szlalomgyőzelmet, mind Gurgülben, mind Léviben meg tudta nyerni a szlalomot, és az azelőtti szöldeni óriás is az élről várva lett végül 5. és Brignone győzelmével indult a szezon. Azért Schifrin letette a névjegyét az idei szezonban is már 2 győzelemmel, úgyhogy a vetélytársak némileg, ha keserédesen is, de tudnak örülni Schifrin kiesésének, mert így minimálisan nagyobb esélyük lesz őt befogni a szezon során. Itt most mindenkinek rá kell feküdnie a versenyekre, mert Schifrin távollétében a női mezőny olyan szoros, hogy gyakorlatilag bármi megtörténhet, 5-6 állandó esélyest fel lehet sorolni, akik ugyanúgy odaérhetnek, nyilván Schifrin hiányával így megnő a lehetőség akár, és nem csak Schifrin hiányával, hiszen nagyon fontos kiemelni, Petra Vlhova sem versenyzik mostanság, ő is egy kisebb sérüléssel bajlódik, úgyhogy a két legnagyobb technikai számokban, a két legnagyobb név Vlhova és Schifrin jelenlétében, akár olyan versenyzőknek, mint Wendy Holdener, aki örök harmadik, örök második státuszban van, megnyílhat egy lehetőség akár világkupa futamot nyerni, és ha valaki viszont konzisztensen át tudná venni az abszolút favorit helyét, akkor pedig az év végén az összetett világkupa győzelemért is harcba tudna szállni, ha itt most Schifrin hosszabb időt kell, hogy kihagyjon, mint 1-2 hét. Az Alpesi Sí férfi világkupa állása is szintén olyan érdekes, már csak azért is, mivel Henrik Kristoffersen és Clement Noel egyenlő pontarányban vezetik jelenleg az összetettet, és talán Clement Noel lehet az, aki egy picivel jobban érezheti magát, hiszen már 2 győzelmet aratott sorozatban, 2 világkupa slalom versenyt tudott megnyerni, míg Kristoffersen egy második hellyel debütált az idei szezonban Söldenből, ahol nagyon nagy meglepetésre Sten Olsen tudott győzedelmeskedni, akinek ez világkupa sorozatban az első óriás műlesikló győzelme volt. Kristoffersen nagyon közel volt ott is, mint Léviben szlalomverseny, szlalom körülmények között is a második helyen végzett, és Gurgulben pedig egy 6. hellyel, így mivel Noel csak 2 versenyen vett részt, és 2 győzelemmel, Kristoffersen pedig 2 második helyen és egy 6. hellyel állnak egyenlően a világkupa összetett versenyében. Nyilván az első futamok például pont Söldenben minden
ellentmondás nem tűrően Marcel Hirscherről és Lucas Bratenről szólt, főleg Hirscherről, aki gyakorlatilag az alpesi sí valaha volt egyik legjobb síelője, visszatért a saját lécein. Azóta némileg halovány teljesítményt nyújt Hirscher, ott Szöldenben még tudott második futamot síelni, viszont ez nem is elvárás szerintem egy ilyen hosszú kihagyás után, hogy kompetitív legyen a legnagyobbakkal. Sten Olsennek van egy óriás győzelme, az egyetlen egy óriás műlesikló versenyről az idén, és Christophersen pedig egész jól mutat, szintén egy második hellyel Léviben, és egy hatodik hellyel Gurgulben, de úgy látszik, hogy a slalom specialista Clement Noël most nem izgulja el úgy a második futamokat, mint ahogy az karrierje során eddig tette, és eddig 2-ből 2 Noël eredménye, nagyon meggyőző is a sielése, bár hozzá kell tennem, hogy Gurgulből második futamon nagyon necces volt néhány helyen Clement Noëlnek a sielése, és azért érződött az a nyomás, ami rajta kiszokott jönni, amikor első helyről kell megoldania valahogy, sokat el is adott, és végül Jakobsen előtt ért célba, aki pedig egy óriási második futammal tudott egészen a második helyig lavírozni. Atleli Megrát végzett azon a versenyen a harmadik helyen. Ő is egy kiváló eredményként tudja ezt elkönyvelni, de az idei szezon eddig egyértelműen Noelről szól, de a hamarosan érkező versenyek, mint Beaver Creekből, mint Val d'Iserből, szintén óriás slalom és slalom, úgyhogy a szezon első fele inkább a technikai szakágak köré épül. Nagyon várom már, hogy miket fognak produkálni, mind akár Kriechmayerék, vagy Sarazen, vagy akár Odermatt majd Super G-ben, meg óriásban Odermatt szintén, mivel Odermatt eddigi egyetlen egy versenyén egy kiesést tudott produkálni, úgyhogy el kell kezdenie Marco Odermattnak is a pontokat gyűjteni, hogyha még reális esélyt szeretne magának látni, reális eséllyel szeretne gondolkodni, hogy ő még az év végén összetett világkupa esélyes, vagy sem. Marco Schwarz szintén gyengé formája és egészségügyi problémái miatt jelenleg nem igazából tényező, és ami még számomra meglepő, főleg a technikai részén, mivel eddig csak ennyi versenyt láthattunk, csak szlalomot és óriást, Manuel Feller szinte képtelen egy versenyt is befejezni, a tavalyi szakági szlalom világkupa győztes versenyzőről van szó. Gyakorlatilag nem tud végigmenni a pályákon, ami a korábbi karrierjére jellemző volt, az előző szezon akkor úgy látszik csak egy kifutás. A már eddig megszokott norvég dominancia jellemzi a sífutás idei világkupa szezonján, ahol Klæbo már is tudott egy győzelmet és egy negyedik helyet produkálni a Rukából, viszont Amundsen, az ő honfitársa, jelenleg pontokban megelőzi. 250 pontos előnyre tett szert Amundsen, 250 ponttal rendelkezik, 50 pontos előnnyel nyilvánvalóan Klæbo mögötte, és szintén csak a harmadik, negyedik helyen Löfström és Erik Valnes, akik dominálják idei sí futószezont, szinte a norvég dominancia már nagyon hosszú évek óta fennáll, néhány nagy nemzedék már kinőtte magát, és úgy látszik, hogy évről évre van egy újabb nemzedék, aki nagyon jól tud teljesíteni a sífutásban. Nyilvánvalóan a sífutó világkupa majd a Tour de Ski keretein belül fog majd a legkomolyabb érvényűvé avanzsálni. Jelenleg még Rukából volt egy hétvége, ahol egy egyénit, egy sprintet és egy tömegrajtost is lebonyolítottak, és ennek a 3 versenyből alakult ki már rögtön ez a nagy 4-es norvég dominancia, de természetesen Pellegrino is ott lohol a nyakukon Niskanennel és
Vermeulennel együtt. Pellegrino kifejezetten a sprintekben erős. Itt még nem igazán beszélhetünk nagy tendenciákról, mivel csak egy hétvége ment le jelenleg a sífutók között, a férfiak között. Viszont mindenképp meg kell említeni, hogy magyar érdekeltségű sífutóink sajnálatos módon a két utolsó helyen értek célba, a 84. helyen Kónya és a 85. helyen Büki. Ők nyújtották jelenleg a leggyengébb formát a tömegrajtos versenyen, rúkában, szabad stílusban. A nőknél pedig Tereza Johaug még mindig kiváló formában, és a világkupa 3. helyén van az első hét után. Jessica Diggins nem meglepő módon 219 egységet szerzett, valamint Janna Sundling, aki jelenleg vezeti az összetettet 242 ponttal. Még győzni neki sem sikerült, a tömegrajtos versenyen második, a sprintben negyedik, majd az egyéni klasszikusban, csak pont fordítva, tehát az egyéni volt legelőször, majd a sprint, és a tömegrajtos, tehát nem jól mondtam az előbb. Szóval először egy 14. helyet, egy 4. és egy 2. helyet szerzett magának Sundling, amivel vezeti egyelőre az összetettet, míg Digginsnek a tömegstartos versenyen szabad stílusban egy első hely jött össze, a többi versenye hanyagolható, a sprint versenyszámban csak 29. nem is Diggins egyik legjobb száma ez, és az egyéni klasszikus stílusban pedig egy 7. hellyel kezdte a szezont. Jessica Digginsnek talán ez az utolsó éve, ahol igazán nagyot dobbanthat, bár ha Johaug formáját vesszük alapul, akkor még van bőven ideje, de már Diggins is 30-on túl bőven 33 éves, egykoron még nem is olyan régi fiatal tehetségnek számított, repül az idő, de ez az idő vasfoga pedig Johaugon nem fog, aki 36 éves kora ellenére a tavalyi szezont teljesen kihagyva, utoljára 2022-ben versenyezve, azonnal egy 2. és egy 4. hellyel tért vissza, szinte a minden várakozást és minden épeszű gondolkodás felülírva Johaug a szereplésem, 36 évesen egy teljes szezon kihagyása után ilyen szintű teljesítménnyel visszatérni, ez szinte nem emberi. Johaug már szinte mindent megnyert, amit meg akart nyerni ő életében. Olimpiai bajnok, többszörös Tour de Ski bajnok, összetett világkupa bajnok, és egy év kihagyás után, mintha mi sem történt volna, tért vissza, úgyhogy jó őt látni az idei szezonban, és szerintem egyetlen egy sífutó rajongónak sem kell bemutatni Tereza Johaugot, az egyik legnagyobb név jelenleg, és a legnagyobb név volt az elmúlt másfél évtizedben is már, ha másfél évtizedet is mondhatok, igen. Johaugra, igen. Úgyhogy érdekes lesz. Néhány nevet még meg kell említeni természetesen. Heidi Weng sem kezdte gyatrán a szezont, és a testvére sem, Lotta Weng, bár ő egy kicsit kevésbé volt olyan domináns, mint Heidi. Még szoros a mezőny, és egy jó Tereza Johauggal ez még inkább izgalmasabb lesz. Szerintem mindenki számára, úgyhogy ezt érdemes lesz nézni. Az eddigi egyetlen férfi biatlon világkupa versenyt Endre Strömsheim nyerte, aki már a váltóban is jó eredményt ért el, egy második helyezés révén. Strömsheim nagyon jól kezdte a szezon, 0 lövőhibával, Johannes Bőt nagyon szoros 3 másodperces előnnyel tudta, 3 másodperc differenciával tudta megverni. A 3. helyen szintén egy norvég Legreid, szintén 0 hibával, Bőnek az egy hibája, az bőven benne volt a pakliban, és ezáltal nem tudott győzedelmeskedni. Az idei első egyéni versenyen Johannes Bő a tavalyi szezonban már kissé mutatta a hanyatlási jegyeit Bő, ahol a testvére, meg még a tavalyi előtti szezonban is Tarja Bő kifejezetten jól kezdte a
szezonokat, és győzött több ízben is, most bő 3 hibával, közel 3 perc hátrányban a 25. helyen érkezett meg. Pocsék kezdés ez a idősebbik bőfivértől, mint ahogy a franciák sem hiszem, hogy örültek volna, hogy csupán 3 darab versenyzőjük van a top 10-ben, ez még úgy nem is hangzik rosszul, de inkább az alsó felén Canton Fiammai 5., Perro 6., Claude pedig a 8. helyen ért célba, Pidrucny pedig a 10. helyen, Christiansen 11. helyen 2 lövő hibával. A szezon, pontosabban a versenyzők közti korfelelős pedig Simon Eder egy előkelő 13. helyen vetette észre magát bőven a 40-en túl 0 lövő hibával, de így is közel 2 perces hátrányban. Egyelőre az egyéni összetett világkupa, ahogy felsoroltam eddig, ez is az állása, mivel ez az egy verseny volt. A mai napon lesz a női egyéni Conti Olaktiból, úgyhogy ezt is érdemes lesz nézni, az lesz az első női egyéni verseny a szezonban, ahol azért érdekes eredmények is születhetnek, bár itt a nőknél nincs olyan nagy norvég dominancia, mint a férfiaknál, úgyhogy mindenféleképpen érdemes lesz nézni. Több igazán esélyes versenyzőt is fel tudnék sorolni, akár az olaszok közül Dorothea Vivert, de nagyon sok mindenki meg tudja ezt a versenyt nyerni. Úgy érzem, hogy itt a nőknél kifejezetten szoros lesz ez a mérkőzés. És akkor, hogy mire várhatunk a hét második felében? Már pénteken Beaver Creekből egy férfi lesiklást láthatunk, úgyhogy megkezdődnek a gyors számok is a világkupa sorozaton belül. Nyilván a legnagyobb esélyes Marco Odermatt és Cyprian Serrazin, ők lehetnek, akik igazán participálhatnak úgy jól, úgy igazán a győzelemért. Tavaly Serrazin egy leheletnyivel maradt le a szakági világkupa első helyétől, ugye Odermatt mögött a lesiklásban, de egyértelműen minden Serrazinről szólt, aki óriás műlesiklóként érkezett meg a gyors számokra, és iszonyat gyors volt, de nem szabad leírni Dominic Paris-t, Vincent Kriegmeyert, azért nagyon érdekes lesz ez a szezon nyitány a lesiklók környezetében, a gyors szám specialisták környezetében, mivel sosem lehet tudni az első futamon, hogy ki milyen formában érkezik meg. Odermattól egy kiesést láttunk eddig óriásban, fekszik neki Beaver Creek, de szerintem ugyanúgy fekszik ez Serrazinnek, vagy akár bármelyik nagyobb névnek. Érdekes lesz figyelni ezt, hogy végre elindul a gyors szakágak is elindulnak, és természetesen Odermattot kiemelt figyelemmel kell figyelni, mivel ő egyértelműen az összetettre aspirál, úgyhogy Odermattnak sok esetben nem is kell nagyon kockáztatnia, és akár megelégedhet egy konzisztens dobogós eredménnyel, vagy egy top 5-tel. Odermattnak mindenféleképpen az összetett a lényeg, és lesiklásban azért nem is a legkiválóbb, azért sokkal inkább a Super G és az óriás, ami az ő igazi kenyere. Serrazin pedig elkezdhet gondolkodni a tavalyi jó szezon után, hogy milyen eredményeket szeretne elérni, és jogosan gondolhatja azt, hogy ő a szakági világkupa egyik legnagyobb esélyese jelenleg 2024-25-ös szezonban, úgyhogy az ő kettejük nagy harcát várom, kiegészülve Kriegmeyerrel, Parisszal akár, de lesznek itt még meglepetések, úgy érzem a hétvégén. Mint ahogy majd a szombati napon a Super G-ben, ahol már inkább Odermatt felé hajlik az esély. Érzésem szerint, de Serrazin szintén nagyon nagy esélyes lehet a Super G-ben. Ez a Super G Beaver Creekből még érdekes is lehet Tommy Ford esetében, ha úgy tűnik, hogy visszatér a jó formája, akkor még ő is megérkezhet oda az elejére. A Super G már sokkal inkább egy tömörített helyzetet fog előidézni, nem lesz olyan
ritkás az élmezőny szerintem, mint például majd lesz a lesiklásban pénteken. Tremblandból pedig egy óriás szlalomot fognak rendezni a nőknél, Kanadából. Most az először az idényben különböző helyszíneken a nők és a férfiak, ami szintén Schifrin hiánya mellett egy nagyon kiegyensúlyozott verseny lesz érzésem szerint, és előre megjósolhatatlan majd a kimenetele. Nagyon nézőbarát és szórakoztató versenyekre számítok. Férfi nagysáncos versenyt fognak rendezni Viszvából. Nem kell bemutatni a lengyelek fanatikus gondolkodását a síugrással kapcsolatban. Ha valahol jó hangulat lesz, az biztos, hogy Lengyelország és síugró eseményen. Szombaton a férfi nagysáncos verseny lesz, és még egy versenyt fognak rendezni. Egyelőre a csapatversenyek nincsenek előtérbe helyezve. Pénteken pedig a kvalifikációt lehet majd követni, mint ahogy egy sprint versenyt szintén Kontiolahtiból a biatlonosok környezetében férfi verseny. Pénteken Lillehammerből szabad stílusú női sífutás, és szintén Lillehammerből egyéni szabad stílusú férfi sífutás. Szombaton szabad stílus és szabad stílus csak sprintben. A sífutás környezetében mind női, mind férfi megmérettetésben, és a biatlonban is sprintversenyt fognak rendezni, ugyanúgy Kontiolahtiból a nők versenyzésével. Vasárnap pedig Beaver Creek-i óriás szlalom, tehát ahogy halad előre a hétvége, úgy megyünk le a leggyorsabbtól az egyre lassabb számig. Lesiklás, Super G, óriás lesiklás, a nőknél pedig egy újabb óriás szlalom, egymás után 2 szlalomversenyt fognak rendezni. Síatlont láthatunk majd Lillehammerből a sífutóknál, mind női, mind férfi verseny számban, valamint biatlonban tömegstartos verseny, tömegrajtos verseny Kontiolahtiból, szintén férfi és női egyaránt, valamint még egy versenyt rendeznek Viszvából a nagysáncon, a férfiak környezetében, tehát szombat és vasárnap is egyaránt síugró versenyt láthatunk, és még mindig csapatverseny nélkül. Predikciók a hétvégére, nézzünk egy-két érdekesnek tűnő fogadási lehetőséget ezek között, a versenyszámok között. Én például a síugró világkupa viszvai versenysorozatában most nem fogom külön-külön a 2 versenyt elemezni, mert nincs nagyobb jelentősége. Én akit jónak látok egy top 5-ös eredményre, az Gregor Deschwanden, de Pavel Vonszeket is ide tudnám rakni top 5-re, hazai pályán, hazai körülmények között már mutatta, hogy jó formában van ő is, de ha igazán nagyot szeretnék mondani, akkor azt mondom, hogy a pódiumon végez Tate France. A hétvégén a női biatlonosok között Elvira Öberget tartom az egyik nagy esélyesnek. Nem esélyes, de az én meglátásom szerint valamelyik versenyt a hétvégén meg fogja nyerni. A férfiak közül pedig nem mondhatok más, mint hogy Johannes Bö valamelyik versenyt szinte biztosan dominálni fogja, de Legreidre, Emilien Jacqueline-re és szerintem Johannes Dahléra egyaránt lehet érdemes kalkulálni, mivel szerintem ezen a hétvégén szintén tarolni fognak a norvégok. A Lillehammeri szabad stílusú férfi sprint sífutásra pedig Federico Pellegrinót fogom tenni. Nagyon jó szabad stílusban, viszonylag jól is kezdte a szezont. Nem biztos, hogy sok nagy dobbantása van még hátra, és Klébo már nyert egy sprintet, úgyhogy szerintem Klébo egyik legnagyobb sprint vetélytársa Pellegrino fog nyerni.
Egy kis korrigálást kell, hogy végrehajtsak, mivel a hétvégén most láttam a hírt Kanadából, az Tremblantból a női óriás műlesikló versenyek el vannak halasztva, törölve vannak, úgyhogy nem rendeznek női óriást, úgyhogy minden szám, ha alpesi sí, a férfi lesikló, Super G és az óriás műlesiklás köré fog összpontosítani, úgyhogy igazából nem is kell olyan sokat agyalni az embernek, hogy épp majd mit nézzem, vagy melyik versenyt kövessen, mivel a férfiaknál kiváló versenyre lehetünk, kiváló versenyt várhatunk, és ennek megfelelően meg is mondanám a tippeim. A pénteki napra a lesiklást szerintem Ciprian Sarazen fogja nyerni, a tavalyi szezon nagy dominanciájával szinte majdnem a legjobb lesiklónak számított, ugye Odermatt egy picivel jobb volt, de talán ez abból is fakadhatott, hogy Sarazennek ez volt az első igazán olyan éve, ahol ő már a gyors számok felé orientálódott, és gyors számok tették ki gyakorlatilag a világkupa szezonját, nem úgy, mint fordított esetben régebben, ahol szinte csak óriásban versenyzett, és néhányszor felnézegetett a lesiklásba, és az óriás pontosabban a Super G-be, úgyhogy szerintem az idei szezont Sarazen fogja indítani lesiklásban. A Super G-ben pedig vagy Marco Odermattot látom a legesélyesebbnek, vagy Rafael Hazert. Hazernek nagyon jó Super G voltak az előző szezonban. Talán most őt esélyesebbnek látom egy jobb szereplésre az osztrák csapatból, mint Kriechmayert, akinek majd a későbbiekben jobban fekvő lejtők fognak érkezni. Kriechmayernek azért az Alta-Badia, valamint az olasz lejtők mindig nagyon jól szoktak sikerülni. Most ezen a héten én vagy Rafael Hazert, vagy Marco Odermattot látom a Super G legesélyesebb potenciális győztesének, míg az óriás szlalom már jóval érdekesebb, mivel nem lehet tudni, hogy mit is szeretne pontosabban Odermatt, hogy egyáltalán elindul ezen a versenyen, de hogyha nem, és ha végignyomja a lesiklást és a Super G-t, akkor nem biztos, hogy el fog indulni Beaver Creekben az óriáson. Ha viszont nem indul el az óriáson, akkor egyértelműen Lucas Broughton, Jean Kranjec, vagy akár Harry Christophersen, de az egy eddigi egyetlen óriás műlesiklásban győzedelmeskedő versenyző az idei szezonban, Sten Olsen egyértelműen ott lehet a legesélyesebbek között. Ha egy nevet kéne mondanom most, az pusztán megérzés és Jean Kranjec. Remélem, hogy így rendhagyó módon is tudtam önöket szórakoztatni, és ha tetszett ez a sísport összefoglaló, ez a sísport rezümé, akkor mindenféleképpen lájkoljátok ezt a videót, iratkozzatok fel, és szívesen várom, hogy miről beszéljek nektek legközelebb. Ha tetszett ez a sísport világ, akkor mindenféleképpen folytatni fogom ezt a vonalat, és emellett még sok minden újdonsággal szeretnék készülni nektek, úgyhogy viszlát legközelebb, sziasztok!